Sziasztok, Zoli vagyok, ez itt az Összeraklak. Az a hatalmas megtiszteltetés ért, hogy maga a Reobrix gyártó keresett meg üzenetben, hogy nem mutatnám be az egyik új licenszelt World of Tanks készletüket. Természetesen igent mondtam, választottam, erre a Tigrisre esett a választásom, úgyhogy vágjunk is bele a bemutatóba. Eredeti dobozában kaptam meg a készletet, mint láthatjátok, szerepel az elején a kész produktum, így fog kinézni a Tigris. A jobb felső sarokban láthatjuk a World of Tanks videójátéknak a hivatalos logóját, mint mondtam, ez egy licenszelt készlet. Itt átlósan fut a Tiger 1 felirat, itt a háttérben pedig a Panzerkampfwagen Tiger Ausführung E, ugye az eredeti neve szerepel. Felette a bal felső sarokban a Reobrix gyártónak a logója, 14 év felett ajánlott, 77031-es a termékkódja, és 1138 darabból áll majd a kész modell. A készlet tartalmaz egy lapocskán egy bónuszkódot, amivel a World of Tanks videójátékban lehet különféle bónuszokhoz jutni. Itt láthatjátok azt is, hogy melyik régiókban érvényes. Én a készletet már kibontottam, és egyszer bemutattam, azért fityeg itt a bal oldala, csak sajnos iszonyat gáz lett a hangminőség, úgyhogy most újra felveszem. A készlet egyik oldalán még látszódik, hogy 29 centi hosszú lesz majd a tank, 13 centi széles és 11 centi magas, de majdnem 30 centivel nem is olyan picike. A doboz hátulján még láthatunk további képeket tankról, egy oldalsó-hátsó pozícióban, valamint különféle közeliket is látunk még róla. Hát itt még azt mutatja nekünk, hogy a löveget lehet fellemozgatni, de ezt azért elvárjuk egy ilyen készlettől. Nézzük a doboz tartalmát. A megszokott Reobrix-es zacskókban érkeztek a darabok, 4 zacskó volt, 2 raktam ide, 2 már én kibontottam. 4 fázisra bontható majd ez alapján az építés, és szintén ahogy a Reobrix-től megszokhattuk, például az 1-es zacskóban lévő 4 alzacskót is sorban kell használni, tehát nagyon-nagyon megkönnyíti az építést. Járt hozzá egy kis matricaív, nem olyan vészes, láthatjátok, viszont ez szerintem az a szokásos kétoldalú matrica, amit én annyira nem szeretek. Itt van a már említett bónuszkódos lap. Az egyik oldalán van egy invite kód, amivel új játékosokat lehet meghívni. Látszik, hogy 7 nap prémiumra érte, 500 arany, az Excelsior tank, 300 000 kredit, itt vannak a lépések a regisztrációhoz, kódot az direkt letakartam, és a másik oldalán a már említett bónuszkód szerepel. És van még egy összerakási útmutatónk, ami ugyanazt a front részt kapta, mint a doboznak az eleje volt. Ha kinyitjuk, akkor rögtön láthatjuk, hogy a méretarányokat mutatja, és utána kezdjük is az építést a legelső fázissal, mutatja, hogy meddig fogunk eljutni. És innen már maga az építési fázis kezdődik. Az útmutató a D87-es lépéssel fog befejeződni a 127. oldalon, ezután már csak a matricáknak a felragasztását mutatja, valamint a végén egy elemlista van a használandó darabokról. A hátulján pedig csak a Tigris 1 feliratot látunk, valamint 1-2 további infót, és ezt el is felejtettem mondani, hogy 1:28-as méretarányú az egész. Én bele is kezdek az építésbe, és utána érkezem az összerakás fázisainak a bemutatásával. Befejeztem az első fázist, valamint még néhány lépést a második fázisból is. Láthatjuk, hogy a tanknak az alvás szerkezete az szépen elkészült. Ugye itt helyezkedik el a sematizált Maybach benzinmotor. Én azért örülök, hogy valamiképpen megjelenítették. Végigfut egy tengely az alváznak az alján, amit egyébként lehet forgatni, kicsit nehézkesen, de szerintem ez csak díszítő elemként funkcionál, mert egyik oldalon sem csatlakozik semmihez. A vezetőfülke rész
is már részben ki van dolgozva, megkapjuk a 2 ülést, a sofőrülés előtt itt van a 2 irányítókar, ugye itt van a kormányunk, és a 2 láncvezető kerékhez csatlakozik 2 oldalon, ugye ami az eredeti Tigrisnél akár azt is lehetővé tette, hogy egy helyben állva 180 fokba elkezdjen forogni a tengelyek körül a Tigris tank. 2 oldalra már az első görgő sor felkerült, ezt is láthatjátok, de még rengeteg görgőt kell majd feltenni rá, ugyanis a Tigrisen, hogyha jól tudom, legalább 40 volt. Még az elejére láthatjuk fölrakva a pót lánctalprészeket, valamint a tanknak az aljára is vethettek egy pillantást, elég masszív szerkezet azért. Eddig rendkívül élvezetes egyébként az építés. Felhelyeztem minden futó görgőt, a második fázisból igazából már csak annyi maradt, hogy a lánc talpakat kell felrakni a görgőkre, de meg akartam ezeket mutatni úgy is, hogy nem takarják őket a lánctalpak. Láthatjátok, hogy egész tekintélyes mennyiségű görgőt kellett felrakni mindkettő oldalra, és ezek az úgynevezett átlapolt rendszerben kerültek fel, tehát láthatjátok, hogy így felváltva helyezkednek el, és kicsit takarják is egymást, és egyébként tök jól látszik, hogy ez a mechanika mire is szolgált a Tigrisnél, ugyanis megkönnyítette nehéz terepviszonyok között is a mozgását, ugyanis a görgők tudtak így szabadabban mozogni a tankon. Megmutatom nektek alulról is a görgő sort, láthatjátok, hogy ezek még így meg is fordulnak konkrétan a tengelyeik körül. Azt hittem, hogy monotonabb lesz az összeépítése, mert egész sokszor kellett ugyanazt megcsinálni, de szerencsére nem így volt. Felraktam mindkét oldalra a lánctalpakat is. Őszintén szólva, én mindkettőt megtoldottam egy-egy elemmel, így 61-61 lánctalpelem van mindkét oldalon, mert a 60-60-nal nekem túlságosan feszesnek tűnt. Konkrétan alig lehetett összepattintani, szerintem így lazábban azért sokkal jobban is mutat. Úgy döntöttem, hogy nem várom meg a harmadik fázis végét a következő bemutatás résszel, ugyanis lesznek olyan részei a tanknak, amik közben el lesznek takarva, úgyhogy inkább most megmutatom őket. Köztük ugye ez a középső rész is, ami már a lövegtoronyhoz tartozik, és egyébként kicsit mozgatható is. Kicsit, hát egyébként szabályosan körbe-körbe 360 fokban. Ugye a lövegtoronyban székel úgymond a parancsnok, az irányzó tüzér, valamint a töltőkezelő, és azt már korábban mondtam ugye, hogy itt a sofőr, itt pedig a rádiós lövésznek a helye, aki a géppuskát is kezeli. Tovább kellett építkezni a hátsó részén a tanknak, ezek itt gondolom szellőző részként funkcionálnának, valamint el kellett takarni a motorteret. Ez egyébként egy felnyitható fedő, de nekem az Istennek sem megy oda a körmöm, úgyhogy erre még megpróbálok rájönni, hogy lehet a legegyszerűbben ezt felnyitni. Valamint ide be kellett helyezni egy ilyen kis piros elemet. Ez mondjátok már meg micsoda, ez valami tűzoltókészülék lenne. Erre nem tudtam rájönni. Itt annyival volt egy icipicit macerásabb az építés, hogy mivel felülről kellett rányomogatni az elemeket, és ugye már rajta van a lánctalprész, ezért egy icipicit billegett, valamint nem is lehet teljesen nyomni, mert volt, hogy szétpattant a lánctalp. Kicsit óvatosabban kell bánni vele. Most értem a harmadik fázis végére, láthatjátok, hogy kezd egyre masszívabb lenni a tigrisünknek a teste. Tovább kellett építeni a lövegtoronynak a részleteit. Most már látszódik, hogy valószínűleg ide fog maga a löveg csatlakozni, úgyhogy szerintem ez tök jó, hogy a belső kidolgozottsága is ilyen profi, és ha már belső kidolgozottságról beszélünk, akkor nem mehetünk el amellett a részlet mellett, hogy oda, láthatjátok, bekerült egy picike műszerfal is, tök jó, hogy matricával ezt is meg kellett oldani, valamint láthatjátok, hogy itt van ugye egy gépfegyver, amit a rádiós lövész kezel, és ez úgy van megcsinálva, hogy forgatható, tehát van itt egy picike kis elem, amit lehet mozgatni balra-jobbra, hogy még a belsejét is ilyen tök jól kidolgozták, ez nekem rendkívül tetszik. Az elejére fel kellett rakni egy kis gyalogsági ásót, lapátot konkrétan. Egyébként az egész orrrész elkészült itt a kapaszkodókkal. Kicsit csálén állt az eleje, ezt visszaigazgatjuk, és még elkészült a hátulja is. Ez is rengeteg kis apró részletet tartalmaz. Szerintem teljes mértékben elégedettek lehetünk vele. Lényegében elkészült a Tigrisnek a
teljes páncéltest borítása. Láthatjátok, hogy a frontrész felett is szépen be lett burkolva, valamint a hátsó szekció is megkapta a különféle burkolati elemeit, valamint egyéb kiegészítőit. Azt hittem, hogy a motorteret majd föl lehet nyitni, rákerült ugyanis egy-kettő elem, amiben bele lehet kapaszkodni. Sajnos nem lehet, ugyanis ezek a csőszerű elemek szépen rácsatlakoznak ide, úgyhogy le is fogatják. Elkészült a lövegtorony teteje is, mint látjátok, ez is tök jó részleteket tartalmaz, úgyhogy ezzel is teljes mértékben elégedett vagyok, még plusz lánctalp elemek is vannak rajta. El kellett készíteni magát a löveget, ugye ezt is külön kell rápattintani, valamint kaptunk egy jópofa printelt Reobrix-es World of Tanks névtáblát is, ugyebár licenszelt készletről beszélünk. Nem maradt más hátra, mint a lövegtorony és a löveg felhelyezése, valamint még pár matricát kell felhelyeznem, de ezután már a kész modellel fogok érkezni. És elkészült ez a bestia. Ez egy eredeti 1942-es Panzerkampfwagen 4 Tigris! Le kell szögeznem előre, hogy nekem nagyon tetszik, ez az eddig legnagyobb tank, amit összeraktam. Nem a legnagyobb katonai készlet, mert az a B2 bombázó volt, de tankból ez eddig a legkomolyabb, hát és egyértelműen ezt tetszik eddig legjobban. Nézzük meg körbe, hogy mit is találunk a kész modellen, bár elég sok mindent elmondtam már az összerakás közben. Maga a Tigris az ugye durván 29 centi hosszú, nagyon sok részlettel rendelkezik. Az elején van egy frontpáncél rész, amin találunk kalapackodókat matricázva, van egy gyalogsági lapát. Ha ránézzünk szemből, akkor láthatjuk a sofőrnek a kémlelő nyílását is, és ugye a valóságban egy golyóálló üveg van ott, és itt is egy átlátszó üvegelemet kellett használni. A Tigris elejére fel kellett cuppantani a pót lánctalpakat, ide is kellett még matricázni, és a másik oldalon találjuk itt a géppuskát, amit a rádiós lövész kezel. A lövegtorony előtti részen még láthatunk további kibúvónyílásokat, mind a rádiós lövésznek és mind a sofőrnek külön-külön nyílása volt. Ha már lövegtorony, akkor térjünk ki rá meg a lövegre. Ugye a löveg az egy KVK 36-os, 8,5 cm-es löveg volt, ami majdnem 5 méter hosszúságú volt. Hát rettegték a szövetséges erők, ugyanis hatalmas átütőerővel rendelkezett, és csak úgy pusztította a Sherman meg a T-34-es tankokat, míg végül sikerült ellenszert találni rá. Maga a lövegtorony az iszonyat jól kidolgozott, azon is vannak körbe matricák, 321-es számozás, van rajta sok kis részlet, külön ugye kibúvónyílás a parancsnoknak, külön kibúvónyílás a személyzet többi részének. Ezt egyébként fel is lehet például nyitni, hogyha szeretnénk, aztán visszazárjuk. Ezt a másik kibúvónyílást is fel lehet nyitni, csak alatta nincs megcsinálva a lyuk, de felnyitható. Találunk itt egy különös elemsort, 2x3 elemből áll. Hogyha jól tudom, a tigrisek lövegtornyán kezdetben volt 6 darab ködvető is, csak ezután került fel a második géppuska. Szerintem ezek ezt szimbolizálnák, és mindkét oldalára szintén fel kellett rakni egy-egy pót lánctalpat. A másik oldalán is itt van. Annyi, hogy ez furcsa mód, ugye nem rögzül sehogy a másik végén, és ez egy icipicit eláll. Így. A másik oldalon szépen bemászik a vége ez alá az elem alá, és így nem kell külön szenvedni vele, hogy megtartsa. Maga a löveg is nagyon szépen kidolgozott, nem olyan nagy mozgástere van, láthatjátok, de azért valamennyire engedi. Természetesen a lövegtorony az forgatható 360 fokban körben, nagyon szépen. Vessünk egy pillantást a tank hátuljára is, ahol további részleteket találunk, matricákat, egyéb kiegészítőket. Szerintem ez a rész is nagyon-nagyon jól néz ki, főleg ugye ezekkel a fekete elemekkel. Sajnos ezek itt nem felnyithatóak a készletben, pedig úgy vannak megcsinálva. A tanknak a hátulját is fel kellett matricázni. Több helyen, itt is rengeteg extrát találunk, ugye szellőző nyílásokat, gondolom itt van egyéb üzemanyagtartály is, úgyhogy szerintem ezzel is teljes mértékben
elégedettek lehetünk. A tanknak az oldala szintén masszív, ha felemeljük, akkor nagyon szépen leereszkednek a futógörgők, valamint ugye a lánctalprész, és hogyha leteszem, akkor szépen láthatjátok, hogy bepattannak a helyükre. Ugye ezek a futógörgők, ahogy korábban elmondtam, átlapolt rendszerben, pozícióban helyezkednek el, tehát így felváltva, mint láthatjátok. A tigris belsejét azt már nem mutatom meg, az összeszerelés során láthattátok. Hát igazából, ha nagyon akarom, akkor le tudom venni, tessék, ennyi a levétele a lövegtoronynak, és akkor ugye látható a belső tér, ugye a lövegnek a folytatásaként ugye a závárzat, ugye itt foglal helyet a parancsnok, az irányzótöltő, valamint a tüzér. Tök jó, hogy a lövegnek még ez a belső lövegtornyon belüli része is meg van csinálva. A visszahelyezése a lövegtoronynak az hát egy picit macerásabb, erre a 4-es sorelemre kell rápattintani ezt a részt itt. De csak így is rá lehet helyezni, ha nem akarjuk éppen rányomni, és olyan, mintha rajta is lenne. Összegezve a tapasztalataimat, én nagyon-nagyon elégedett vagyok a készlettel, tök jó volt összerakni, nagyon jó minőségűek az elemek, licenszelt készlet, úgyhogy World of Tanks rajongóknak külön ingyensség lehet. Biztos, hogy megy oda-hátra a polcra, ugyanis egy elég méretes készlet is. Ha valaki meg szeretné vásárolni, akkor a Reobrix shopjában megteheti, $50 jelenleg, rengeteg raktáruk van Európa szerte, úgyhogy a videó leírásában találni fogtok egy linket, elnavigálhattok a webshopba, és kiválaszthatjátok a nektek leginkább megfelelő raktárt is. Én köszönöm szépen még egyszer a Reobrixnek, hogy elküldték ezt a készletet, remélem, hogy nekik is tetszik ez a bemutató, és remélem, hogy nektek is tetszett. Ha igen, akkor iratkozzatok fel a csatornára, nyomjatok a videóra egy lájkot, és hamarosan érkezem a következő bemutatóval. Addig is mindenki vigyázzon magára, további szép napot nektek, sziasztok!